versenypálya. Két egyenesünk van, ahol majd összeszedhetünk élményt, a kanyarokat meg szépen lefűzzük, tehát óvatosan, jó? És az egyenesbe, majd amikor egyenesben van, kormány egyenesbe az autó, akkor eltolhatjuk egy kicsit, szerzünk élményt. Jó? Többit mondom folyamatosan. Jó, rálépsz a fékre, ugyanúgy automataváltós, berakod D-be, tudod? De várjál. Igen. Tudod, itt egy rögzítő. Igen. Húzd meg, és úgy végighúzod D-ig. Jó, körbenézünk, és akkor mehetünk is. Szépen, nyugodtan. 12 körünk van, bőven van időnk. Jó. Mondom, úgyis folyamatosan instruktálva leszek, hogy mikor Persze. fékezzek, stb. Kihúzod, előbb ismerjük meg, kihúzódunk és megyünk. Jobbra lesz majd, szépen. Úgyis az első pár felismerted, igen, jobbra, a bóják között. Elveszem a tükröt, hogy lássak. Hátra, én figyelek. Tovább egyenest, kihúzódunk ide jobb oldalra, mert bal oldalra fogunk kanyarodni. Úgy, és balra kanyarodunk a bóják között, aztán lesz egy kis flick-flak. Lesz más autó is egyébként most velem egy időleg a pályán? Persze, lesz. Majd én azért figyelek, hát jó, itt van egy egyenesünk, picit odaléphetsz, hogy megérezd. Jó, balra megyünk. Balra, így, úgy, jobbra, egyenest. Jó, fék és balra. Úgy, csak hogy érezd meg, bemeleged. Fék, így, nagyon jó. Jó, és akkor visszaértünk, ugye? Meg is van egy köves. Majd jön a Ferrari, mögöttünk, előttünk, majd ha gyorsabb autó van, elengedjük, majd szépen. Jó, nyomjuk meg egy picit. Jó, fék, jobbra. Egyenletesen lenyomod a gázpedált határozottan tovább. A bóját megcélozzuk itt, ezt a bóját. Jó, fék egy picit innen nagyobb ívbe, és akkor azért mondom, hogy itt egy picit nagyobb ívbe, hogy itt mögé kanyarodjál, mindig az a szabály, hogy legalábbis versenyautón, hogy mögé kanyarodunk a kanyarnak. Mert így szűken tartod, akkor mindig kidob. Igen. Jó, úgy, szuper. Nyomnál még jobban is, csak nem a sajátom. Persze. Nyilván az ember azért próbálom. Jó, fék. Úgy. Jó, mehetünk. Persze óvatosan kell, ez nem versenyistálóképző, tehát... Igen, drága mulatság lenne. Hát igen. Bármi letörik, tudod, ez is 100 000-ek rá, tehát Amerikából kell. Mondom, azért ehhez az ember nem szerez könnyen alkatrészt. Így húzod ki, nyisd ki a kormányt, és most padló, mehet! Ferrari már fel is jött? Igen, ott van előtted, várjál, amikor egyenesben van, mehet. Ja, igen. Jó. Úgy. Szuper. Gyere kijebb, és akkor jobban rá tudsz kanyarodni. Úgy, most így be, így tartsd ki itt, és akkor pont ide a csúcsához érsz. Jó, szuper. Nyisd ki erre, és akkor nyomhatod neki egyenletesen, úgy,
világos, világos. Úgyhogy nyugodtan. Jó. Csak azért megmondom őszintén, hogy nem ehhez a teljesítményhez van szokva az ember, akkor bátortalan azért. Persze, óvatosan. Én kocsim sőtve lóerő, de azért de sokszorosa van. Nem baj, jó? Jó, majd a Ferrari-a mehetünk. Jó, fék. Jó, intenek, vagy nem tudom, lehet, hogy elmennek. Várjál, fék, tartsuk ezt a távolra, mehetsz. Várjál, föltette a kezét, majd a következő kanyarba balról elmegyünk. Balról? Látod, mutatja majd, jó? Úgy, mehetünk, ő kihúzódik jobbra, mi meg balra szépen, szépen óvatosan. Úgy mellette. Úgy kihúzódunk el. Nyomatod, azaz. Jó, fék. Elengeded a féket. Úgy. Fék. Jó, lemaradtak így, ez a szép lassan, itt nem nyomjuk, lassan. Igen, itt lehetne a legnagyobb kárt okozni. Hát igen. Beszállni a Amikor többi álló autók közé. Igen, hát. Fék. Úgy. Így. Ez az. Jó, ügyes vagy. Nyisd ki, és... Jó. Fék. Úgy, engedd el a féket. Fék. Úgy, úgy. Jó, egyenesben van az autókkal, mert... Jó. Szuper. Jó. Ott egy kicsit hosszabb Igen. féktávot vegyünk majd. Igen, én is éreztem. Érzést. Elhozom az embert, hogy Elfogja észre a kell, hogy lendület, igen. Hát azért vagyok itt. Igen. Lassan, úgy. Jó. És ki erre a hólyák felé, és akkor úgy meg. Ne csapd le ennyire, oda lőd ki, úgy, látod, fék. Látod mennyivel lágyabb, nem billegünk, nem... Tehát így lágyan. Nekem mindig azt mondták, hogy a slagba folyik a víz, tehát annyira lágyan kell menni. Világos. Nem az a jó, hogyha rángatja az ember. Igen. Várjál, most. Jó. Kicsit darabos volt így. Igen. De későn nyomtad le egy picit. Igen. Jó.
Az mennyi volt most? Ez most a 8-at fejezzük be. Most jön a 9. Azt hittem már előrébb vagyunk. Nem. Hát Repül az idő. Repül. Jó társaság, jó autó, repül az idő. Így van. Igen. És így, és nyomhatod egyenletesen. Úgy. Jó. Fék. Úgy most. Most egy határozat. Most volt a 9. És most jön lassan, most. Jó. Kaptad? Kaptam, igen. Szülinap, karácsony, Karácsony. karácsony. Igazából onnan indult, hogy itt a barátok könyvségek kapott tőlem. Persze, hát ez így szokott. Ez így Formula szokott. BMW-t, én meg már formula vezetésem voltam igazából. Igen? Itt nálunk? Nem. A DRX-nél? DRX-esek, igen, de az Aha. csalódás volt, ugye az a repteres. Aha. És hát párom intézte, és én mondtam alapból a papucsvinget neki, de Aha. valami DRX tűnt lett belőle. Az Aha. a repteres az nem túl izgalmas. Aha, hát az nem igazán nagy batok. Várjál, nem nyomod? Most már. Jó. Ez az utolsó előtti talán? Az... Még van 2 körünk, jó? Ez, meg még 2. Ja, hogy ezek. Jó? Jó. Úgyhogy... Hú, de hideg volt reggel. De utálom már ezt. Igen. Úgyhogy És fázom. közben tájt már ne legyen hideg. Ez az. Úgy, gyengéd, fék. Jó, itt még nem nyomjuk neki, szépen. Mehet, most. Jó. Fék. Úgy. Fék. Jó. Úgy. Nem is tudom, hogy mikor volt ennek. Mindig ilyen nagy hangja volt, vagy én szoktam el tőle. Hát többek között ezért választottam. Inkább ezek az amerikai sportautók jobban mozzanak, mint a Ferrari, Porsche, Lamborghini Hát és ezek társai. nagyon komolyak egyébként futóművileg, és akkor ez az Biztos, utas. hogy előrébb vannak, csak engem ez jobban volt. Igen, ez ilyen nyers Ferrari. Igen. Mert nyers férfi elő. Ha lett volna Honda NSX, akkor egyértelmű, hogy azt választom, de az Japán? nincs. Hát Igen. ez nagyon ritkaság. Én is csak egyszer ültem benne egyben, Magyarországon nem is sok van belőle. Csak egyre ültem drágább benne. lesz. Hát igen, főleg a szemnás aláírásos, ami van egy Igen. Magyarországon. Az- Hondás vagyok, úgyhogy nekem Igen? az álomautó gyerekkorom óta, de sose lesz. Aha. Ez utolsó kör, ugye? Igen, Ha jól igen, megyünk, igen, akkor igen, Itt igen. lemegyünk majd akkor. Igen, jobbra kimegyünk, és akkor visszaállunk ide az elejére, ahol van. Ahonnan indultunk ide a fehér R8 mellé, így jobbra kiúzódunk a gumikhoz, és akkor úgy, Igen. így jobbra kiúzódunk, így, Igen. és akkor így ide beállunk. Szépen így mellé. Anélkül, hogy Szóval neki menni. Hondás, Igen, én nagyon Honda Aha. párti vagyok. jó autók. Úgyhogy Hol a
lássak vissza, vagy? Hát tökéletes ez Jó, így. ez itt. Jó, akkor berakjuk B-be. Úgy. Ezt is be kell húznom, ugye? Vagy ennél nem szükséges? Nem szükséges.